Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mi történik vele, milyen gondolatai vannak veletek kapcsolatosan, és egyébként önállóan. Úgyhogy kezdjük is, lássuk azt, hogy mi újság ezzel a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni. Lássuk. Úgy látom, hogy amióta valamiféle távolság van köztetek, lehet, hogy lelki eltávolodás, de inkább a fizikaira gondolok, azóta úgy érzi, hogy üres az élete nélküled, és az élete középpontjában az érzések állnak, illetve az, hogy valamiféle találkozás az nem túl jól sikerült, vagy aggódik esetleg, hogy nem fog jól sikerülni. Még más esetben lehet az is, hogy ha nem kifejezetten így érzelemre vonatkoztatom, akkor az is lehetséges, hogy a munkájának az embergyilkos voltára gondol, tehát hogy a lélekölő munkát, amit végez, az nem tesz jót neki, és tulajdonképpen ezek az érzések, amiket itt középen láthatunk, ezek azok, amik vigaszt adnak számára, ugyanakkor pedig azok a találkozások, amelyek vagy nem történtek meg, vagy még ezután jönnek, azok viszont, mint ahogy mondtam, aggodalomra adnak okot, vagyis ő aggódik miatta, de akkor megnézzük itt a kevés pénzt, hogy mit tudhatunk meg erről. Mit tudhatunk meg a kevés pénzről? Ez összefüggésben lehet ez az eltávolodás egy ténylegesen felvállalt kapcsolattal, amelyik tulajdonképpen már megmutatkozott, hogy milyen hazug valójában, mármint ez a kapcsolódás. Ezt, hogy ő üresnek érzi, nem csak a tőled való távolság, hanem akár ahol ez éppen aktuális, vagy éppen erről van szó, ott egy ilyen meglévő felvállalt kapcsolat hivatalosan, tehát esküvővel, házassággal felvállalt kapcsolatról van szó, amelyik tulajdonképpen úgy üresedett ki, vagy őt úgy szipolyozza ki, mondjuk így, hogy kiderült, hogy az teljes félreértés, teljes hazugságon alapszik. Más esetekben lehetséges az is, hogy annak ellenére, hogy tudja ő, hogy ez egy milyen kapcsolat, vagy tudja ő, hogy az a kapcsolat, ez a felvállalt kapcsolat őt kiszipolyozza, mégis ragaszkodik hozzá. Tehát itt a hamisság lapja, ez jelentheti azt a fajta függőséget, hogy ehhez a kapcsolathoz áll úgy hozzá, hogy anélkül elképzelhetetlen, hogy én a házasságom nélkül éljek például. Tehát, hogy ilyen érzést és gondolatot tartalmazhat itt ez a hamisság. Ugyanakkor pedig más viszonylatban azt is jelentheti, hogy tisztába jött azzal, hogy itt hazugságok vannak a háttérben. Na de azon megnézzük itt az érzelmét, hogy ez mit jelent. Itt a szerelemre kérnék szépen, hogy ezzel van-e összefüggésben. Nem gondolom, hogy ezzel van összefüggésben, tehát hogy ez az érzelem itt benne, hát mondjuk így túlcsordul.
túlcsordul, mert látszik, hogy milyen nagyon-nagyon sok, tehát ott megjelent ugye alatta a pénz, a nagy pénznek a lapja, ami jelentheti azt is, hogy a vágyai ilyen túlcsordulóak, hogy végre ezt az érzést megtapasztalja. Tehát mind a kettő esetben azt jelenti, hogy ő benne vannak érzések. Vannak olyan nagyon mély érzések, és szeretne róla beszélni, sőt, gyanítom valakinek fog is, meg azt is, hogy ez milyen nagy fájdalommal és lemondással jár benne, hogyha, főleg akkor, hogyha itt azt a verziót veszem, hogy tudja ő, hogy őt kiszipolyozzák, de mégis olyan mérhetetlenül ragaszkodik ahhoz a kapcsolathoz, és ezt ő benne ilyen nagy szomorúságot, nagy fájdalmat okoz, mert, mert mert hogy ilyen. Tehát azt hiszi, hogy ezen ő nem tud változtatni. És akkor itt hangsúlyozom mindenkinek, hogy nincs olyan, hogy nem változtathatunk, még akkor is, ha úgy érezzük, hogy én ebbe belehalok, ha nekem változtatni kell. Én nem tudom elengedni, mert én abba belehalok, ilyen nincsen. Az pontosan azt jelenti, hogy túlságosan erős az egónk, túlságosan sok munkát kell betenni, vagy túlságosan nagy bennünk a félelem, hogy nekünk ezzel szembe kell nézni. Márpedig, ha ilyen nagyon erős ellenállást tapasztalunk magunkban, az azt jelenti mindenképpen, hogy az az első, amivel foglalkoznunk kell, az az első, amit meg kell változtatni az életünkben, mert onnantól kezdve egy csomó dolog magától meg fog oldódni. Ez a probléma gyökere, amivel kapcsolatban ilyen nagyon mély megváltoztathatatlansági kényszerünk van. Ez, nem tudom, hogy külföldi nyelvre hogy fordítja le a gép, de ez magyarul nagyon szép szó, tehát, hogy olyan kényszer van bennünk, hogy ne változtassunk a dolgainkon. És ő ezt éli meg, ebből amit elmondtam az előbb, ebből kifolyólag neki pontosan ezen az életterületen kellene hatalmas változást véghez vinnie, ahhoz, hogy az ő élete rendeződjön. És nézzük a betegséget. És reméli, hogy ez, amit mondtam, hogy vagy a találkozás az nem hat rám majd ilyen negatívan, vagy a múltbeli bizonytalanságai nem ütnek vissza, és nem hoznak negatív eredményt, tehát ez a remény van benne, és itt ezt láthatjuk nála. Na, megnézzük akkor, hogy te hogy jössz ebbe a képbe, tehát a néző hogyan jön bele. A kérdés az, hogy ez a szeretett személy, ez a szeretett kedves, mit gondol a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak, ha rá gondol, ez a szeretett személy hogyan gondol a nézőre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban. Azt gondolja, hogy amióta nem beszéltek, vagy amióta nem olyan a beszélgetés minősége, azóta te is, meg ő is rosszul érzi magát. Tehát olyan hiányzik az a fajta, lehet, hogy viccelődős kommunikáció, hiányzik az a őszinte kommunikáció, vagy hiányzik az, akiről úgy gondolja, hogy na vele lehet beszélni, vele akár még a kapcsolat, a saját kapcsolatához, ugye, amit az előbb láttunk, hogy milyen függőségben van ahhoz. Tehát, hogy még ezzel kapcsolatban is
esetleg tudod beszélni róla, vagy a beszélgetéseitek hatására látott rá jobban azokra annak a kapcsolatnak a háttérben zajló folyamataira, és ez most, hogy nincsen, vagy legalábbis nem úgy van, ahogy korábban volt, ez őt nagyon szomorúvá teszi. Na de akkor nézzük itt a szomorúságot. Lehetséges, hogy még erre az özvegyasszonyra kérlek, hogy ki ő. Elképzelhető, hogy az is szerepet játszik ebben, hogy ő nem érzi jól magát, hogy ez az özvegyasszony által megtestesített személy, aki közel áll hozzá, érzelmileg is, felnéz rá, tanácsadóként is számít rá, mégis az iránta érzett érzései és azok a tanácsok, vagy ahogyan az a személy az irányában megnyilvánul, az nem tudja ezt összeegyeztetni. Tehát, hogy olyan, hogy benne ez újra és újra ellentmondást szül. Tehát olyan ez, mint hogyha van egy személy, akit szeretek, de szeretem azt az embert, de ahogy viselkedik, hát az a falnak megyek tőle. Tehát, hogy úgy nem tudom elviselni. Itt most ezt az érzést érzem, ezt a nagyon kettősséget, és ez is benne lehet itt a veled kapcsolatos gondolataiban, hogy ha veled hasonlítja össze azt a másikat, akkor az érzésekben újra és újra erre a ráébredése van tulajdonképpen, hogy ő azt hitte, hogy szereti mondjuk azt a másik embert, mindegy, hogy milyen módon, tehát nem biztos, hogy szerelemmel, hanem hogy úgy szerethető, és akkor így összehasonlítva akár veled, akkor ráébred, hogy hát attól viszont a falnak megyek. Tehát ahogyan te veled kommunikált, és ahogy az kommunikál ő vele, a ég és föld a különbség, és ez is például okozhat benne ilyen nagyon nagy fájdalmat, ilyen nagyon rossz érzéseket. De akkor megnézzük itt a tolvajt, hogy mi az, ami még itt a háttérben van, mert a tolvaj azt is jelentheti, hogy itt a háttérben vannak még olyan dolgok. Na most, hogyha ez a szeretett kedvesnek van családja, gyermeke, akkor azok a remények, amelyeket ő táplált magában, hogy ez egy szép család lesz, szép gyermekkel, hát mondjuk úgy, hogy ezek füstbe mentek. És egyre inkább hajlik arra, hogy belássa, hogy ez üres remény volt, mindenféle alap nélküli. Tehát, hogy olyanban reménykedett, aminek esélye szinte soha nem volt. Talán pontosan emiatt, a felismerés miatt, amit itt az előbb az özvegyasszonynál láttunk, hogy ott is rá kell ébrednie, hogy hát nem biztos, hogy jól nézte. És akkor nézzük meg a hamisságot, hogy ott erről mit tudhatunk meg. És ahogy látom, ezeknek a túlzott elköteleződésnek, túlzott függőségnek, túlzott megfelelni akarásnak, hazugságoknak a következménye lehet az, hogy te hozzád, te irányodba hajtják őt a gondolatai, az érzései, és te olyan megvilágítást adsz ezeknek a dolgoknak, ami őt
mély alázatra készteti. Már úgy értem, hogy nem a bárki személy iránt, nem irántad, nem iránta, hanem úgy általában véve maga az élettel szembeni alázatra, hogy amit én is gyakran mondok, hogy minden úgy van elrendezve, ahogyan lennie kell. És hogyha úgy éljük meg az életünket, hogy valami szörnyű az, ami történik velünk, akkor valójában megkérdőjelezzük a teremtő bölcsességét. És akkor ez nem alázat. Tehát, hogy abban a pillanatban, hogyha valamire panaszkodunk, hogy már miért így van, meg miért úgy van, meg most miért kell ezt csinálnom, azért, mert a mindenség ura ezt így látja jónak, hogy nekünk erre van szükségünk, és nem baj, ha mi nem tudjuk, hogy miért van pont erre szükségünk. Ő mégis jobban tudja. És itt ebben az esetben megkérdőjelezzük a teremtő bölcsességét, szeretetét, és mindent, az ő magát, a lényét. És én erre mondom azt, hogy amikor itt ezt belátjuk, hogy ó, Istenem, már megint mit csinálok, persze, első reflexből ezt csinálja az ember egyébként, hogy elkezd panaszkodni, de utána, amikor belátja és azt mondja, hogy bocsánat, Uram, vétkeztem, és akkor legyen meg a te akaratod, akkor ezzel tulajdonképpen visszaáll az alázat bennünk, és ez a lényeg minden pillanatban az életünkben, és ő benne ez a fajta alázat, ez az érzés, nem tudom másnak nevezni, biztos, hogy van, vagy lehetne másképp is, de most nem jön más, csak ez a szó, hogy ez erősíti benne azok az események, illetve gondolatok, amit te ébresztesz benne. Na és akkor megnézzük azt, hogy és nem mindenkinél, tehát hogy ezt most ilyen nagyon kisarkosítva mondtam el, és ebből lehet azt gondolni, hogy hát az ilyet nem gondol, és nem ilyen nagyon élesen kell erre gondolni, hanem már az is elég, hogyha valaki belátja azt, hogy mi történik valójában körülötte, már az is egy lépés ezen az alázat útján, és ha például valaki teljesen másképp éli az életét más szinten, de megtesz egy ilyen pici lépést, már az is hatalmas dolog. Úgyhogy ezt ilyen sok szinten kérem értelmezni, vagy hallgatni, hogy nem biztos, hogy így amit én most közvetítettem, hát nem biztos, hogy a legmagasabb, de ez egy magas szinten megélt alázat, és annak a bemutatása volt, de másoknál ez másképp jelenik meg, úgyhogy remélem, hogy át tudtam adni, mert ezt nagyon fontosnak érzem, hogy ezt így értsük, hogy ezt átadjam. És mindahogy azt is, hogy megnézzük, hogy vajon ez a szeretet kedves, hogyan érez a néző iránt, tehát ennek a néző iránti érzéseire vagyunk kíváncsiak, mit érez ő iránta, mit érez a néző iránt. Nagyon szeretném már végre ezt a bolyócskát hátrahagyni, ezt, hogy külön vagyunk, együtt vagyunk, mit csinálunk. Tényleg nagyon-nagyon vágyik arra, hogy ezt megélje veled, mármint, hogy ennek a hátrahagyását, meg azt is talán egyes esetekben, hogy ilyen titkos kapcsolat legyen köztetek, de akkor most a tolvajra kérlek szépen. Nagyon értékes neki a ti találkozásotok, a kettőtök kapcsolata, viszont abban az esetben, ha neki van családja, és akkor mindegy, hogy milyen típus, tehát hogy a szüleivel, a rokonaira vonatkozó családról beszélünk, vagy a saját családjáról, de tulajdonképpen
ott, ha ezt tudnák, hogy ez milyen értékes valójában az ő számára, akkor abból nagy perpatval kerekednek. Tehát te egy nagyon-nagyon fontos vagy az ő életében, és akkor nézzük itt a katonatisztet. Itt, amit az előbb mondtam, hogy az univerzum, a teremtő irányába tett lépései, azok a te gondolatait, a te inspirálód és a te irántad érzések is serkentik arra, hogy vegye, vagy folytassa ezt az új irányt. Úgyhogy mindenképpen nagy része vagy, nagyon nagy rész képviselsz az ő életében, és akkor nézzük a szerencsétlenséget még. Ki ez a fájdalom? Azt reméli, hogy talán a dolgok alakulásának hatására a benned és a benne lévő ellenállás, illetve ellenkezés, szomorúság, fájdalom, amit a múltból, esetleg a múltból hoztok, vagy amit, hát biztos, hogy a múltból, hát, vagy hogy ő okozott esetleg, az elmúlik, és akkor utána csak a tiszta hűség és kitartás érzése marad meg köztetek. Úgyhogy ezt nagyon, nagyon szeretném, hogy így alakuljanak a dolgok. Na és akkor megnézzük, hogy hogyan alakulnak a dolgok a következő néhány napban, egy hétben. Tehát a kérdés az, hogy hogyan alakul a néző és ennek a szeretett személynek a kapcsolata a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző tőle, és mire vágyik tulajdonképpen ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban. De mi is történik itt, a lényeges mégiscsak az. Ahogy raktam ki, az jött, hogy az ürességet felváltja a bőség, a fájdalmat pedig a remény, a hit, és az, hogy jól fognak alakulni a dolgok. És most még a kevés pénzre kérnék szépen, hogy az itt mit jelent. Hát igen, tehát hogy így lehet, hogy nem volt köztetek mostanában találkozás, hogy ennek hogy ez megszakadt a múltban, de hogy ez az érzések továbbra is ott vannak a múltban, megtapasztalt érzések, és hogy az végre újra kivirágozhat, és az az érzés újra lendületet kaphat, hogy megélni. Na lássuk akkor a szomorúságot. Úgy látszik, hogy hirtelen adódhat lehetőség arra, hogy itt a vágyak megvalósuljanak és beteljesüljenek. Hát én remélem, hogy sok mindenkinél lesz erre lehetőség a következő napokban. Na, még a levélre is kérek. Persze az is elképzelhető, hogy lelkiismeret furdalással kísérlek lesznek ezek a lehetőségek, és itt az jutott eszembe, hogy akinél a másik félről lehet tudni,
és azért mindenki érzi, hogy most mennyire megbízható az a személy, hogy ő tényleg csak magában küzd, és nem a kihasználós fajta, nem a játszadozós fajta, akkor az ő esetében, aki mondjuk így becsületes, de bizonytalan, és önmagában is a problémáit dolgozza fel, akkor az ő esetében lehet arra figyelni, hogy ne tetézzük még tovább a baját, és ne hisztiből ne ordítsuk le a fejét, mondjuk. Tehát, hogy így ilyen, hogyha úgy alakulnak a dolgok, hogy hirtelen jön, és akkor nem úgy tudja csinálni, ahogy szokta, vagy ahogy várnánk, akkor ebben az esetben úgy gondolom, hogy fontos, hogy figyeljünk erre, hogy a másik személy hogyan érez. Köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Köszönöm, ha megírjátok kommentben, hogy hogyan élitek meg ezt az egészet. Köszönöm, hogyha hype-oljátok, mert hogy még tart a kísérletünk, hogy mit csinál vele az algoritmus, hogyha a hype-ot is nyomogatják a nézők, hogy most akkor előbbre hátra sorolja. Szóval úgy figyelem, hogy mit lehet vele csinálni. Ez leginkább azért tud zavaró lenni, ugyanis látom, hogy a mesterséges intelligenciával készített tartalmak, amiket nehéz felismerni. Az egyetlen biztos jel az, hogy sok benne a nyelvtani hiba, az biztos, hogy a mesterséges intelligencia készítette, és nagyon sok esetben torz és fals információkat tartalmaz. Azt, hogy most azokat képes-e egy ilyen hype-olt azt kiváltani, vagy egyértelműen azt a gép által készített dolgokat részesíti előnyben a gép, és akkor itt ebből mindenki olyan következtetést von le, amit akar, hogy a gépek lázadása az mikor történik meg, vagy megtörtént-e már. Én erre vonatkozólag próbálok valamit látni előre, és megtapasztalni, úgyhogy ebben a kísérletemben részt vesztek, azt nagyon köszönöm. Szóval ott a like hüvelykúj fölött ki van írva, hogy hype, és akkor arra rá tudtok kattintani, és megnézzük, hogy akkor mit csinál vele. Köszönöm a lájkokat és a feliratkozásokat is, úgyhogy ha személyesen már úgy értem, hogy egyéni konzultációt szeretnétek, akkor ott van a leírásban az elérhetőségem, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!